Garfield. Magyar hangok. Kerekes József, Cvetkó Sándor. Magyar szöveg Nagy Péter. Hangmérnök Hidvégi Csaba. Vágó Horváth István. Rendezőasszisztens Szász Andrea. Gyártásvezető Rába Ildikó. Szinkronrendező Ullmann Gábor. Producer Kovács Zsolt. A szinkront az RTL Klub megbízásából a Synchron Systems készítette. Lazanya invázió. Ne, Heather. Tudom, hogy megveszel a képregény rajzolókért, de sajnos már elég érkeztem. Hú-hú, ha-hó, ideje felkelni. Ma van a nagy nap. Ki az ágyból? Jaj, úgy utálom ezt. Vagy mégsem? Ó, ezt miért csináltad? Mert ma kell kirakni a kukát? Nem éppen. Akkor valami innep van ma. Mutasd! Jaj, ne! Az ma van! Sajnálom! Sajnálja! Egy pillanat is hozom! Tessék, Garfield, a szülinapi lazanyád előállt. Figyelj csak, Garfield, jól mutat majd ez a felvétel a lazanyás házi videómban. Engem átvertek. Kész. Hozzáadtam az új videót, most már 6 órányi felvételem van arról, hogy Garfield lazanyát eszik. Hát, végtéren mást nem is igen csinál. Na figyelj! Mi a baj, Garfield? Újra számlálást kérek. Nem értem. Annyi lazanyát sütöttem, ahány éves vagy. Ó, elszámoltam? Egyel kevesebb lett! És nincs több hozzávalom, hogy még egyet süssek. Rohanok a boltba, mindjárt jövök! Amíg John visszajön, csinálok valami hasznosat. Valamit, amihez igazán értek. Négy zornik, és elérjük a megszállandó területet, igen tisztelt vezérem! Remek! Megérkezett már Rigotta? Már itt is van, dicső vezérem! Rigotta! Rendkívül fontos küldetésem van számodra! Én vezetem a támadást a célbolygó ellen, igen tisztelt vezérem! Nem! Ez annál sokkal fontosabb! Hadd mutassam meg! A felderítés több ezer képet készített az elfoglalandó bolygóról, és semmit nem látunk, ami megakadályozhatna bennünket abban, hogy a lakóit rabszolgáinká tegyük. Egyetlen dolog kivételével. Kik lehetnek a földieink? Azt sajnos nem tudjuk. Valószínűleg egy a miénkkel szomszédos bolygóról jöhettek. Onnan utazhattak a bolygóra, amit meg fogunk támadni. De mi lelte őket? A képek alapján nem lehet tudni, de ki kell derítenünk, mivel állunk szemben. Én azt hiszem, ismerem ezt a fickót. Talán tévedek, de szerintem ez Mozzi nagybátyám. Repülj azonnal a célbolygóra! Találd meg ezt a narancssárga szörnyeteget, és deríts ki, mi történt az ottaniakkal! Ezt vidd magaddal. Lemérheted vele az idegenek intelligencia szintjét.
Parancsára, igen tisztelt vezérem. Idrikotta, útban vagyok a célbolygó felé. Hamarosan jelentkezem. Idrikotta ügynök beszél. Leszálltam a célbolygón. A parancs szerint is... Megmérem az első utamba akadt lény intelligencia szintjét. Az eredmény nulla. Megyek, megkeresem a narancsszörnyet. Megtaláltam a narancsszörnyet. A jelek szerint valamiféle tudattalan állapotban lehet. Úgy tűnik, Arbuckle visszajött. Felém tart! Elrejtőzem! Remélem, már elkészült az utolsó lazánnyámmal. Na nézd csak, hát itt vagy! Nagyon kérem, ne egyen meg! Hé, ti is hallottátok? Ez meg, na hát, mi volt ez? Ubul, nem láttad elszaladni erre a lazánnyámat? Pedig így volt. A lazánnyámnak lábai voltak. Futott és beszélni is tudott. Beszélt hozzám, volt szája, megszólított és aztán fogta magát és elszaladt. Ugye hiszel nekem, Ubul? Hát, nem baj, ezt én se hinném el. Biztos vagy benne, hogy a narancs felemattól nem kell tartanunk? Igen, bár nem tudom, hogyan tudott elbánni a többiekkel a képeken. Nekem sikerült lefegyvereznem. Akkor indítjuk az inváziót! Annyi éven át. Nem is tudtam, hogy a lazánnyák beszélnek. Miért nem szólaltak meg korábban? Mi lesz, ha ezzel nincs egyedül? Mi lesz, ha a ravioli is tud, ha a cannelloni is rám támad? És a fokhagymás kenyér, nekem végem! Lassabban, öregem! Így nem értek semmit! Lábjegyzet. Ubulnál egy lazánnyá is érthetőbben beszél. Mi történt? Van ott valami? Ubul, ezek engem akarnak! El kell rejtőznöm! A lényt azonnal elfogni! Ha lenne bennem egy cseppnyi bátorság, most kimennék és megmenteném Ubult. Még szerencse, hogy rettentő gyáva vagyok. Szép munka, Ricotta! Már csak a narancs fenevadat kell ártalmatlanítanunk. Azt mondtad, hogy vele könnyű dolgunk lesz. Nagyon is, igen tisztelt vezér. Csupán meg kell találnunk. Valahol itt kell lennie. Megkeressük azt a narancsszörnyeteget és elpusztítjuk. Mit vétettem a lazánnyák ellen? Azon kívül, hogy befaltam egy csomót. Itt nincs nyoma a narancsszörnyetegnek. Nézzük meg a szekrényeket. Mi történt, közlegény? Oh,
hallotta, mi történt? Valami baj van? Ez kész, Röhely. Nem maradhatok itt életem végéig. Dehogy nem. Nem lehet. John? Obul? Beszélő lazánják? Obul? Engem akarnak. Inkább feladom magam. Ez szörnyűséges. John szobájában vannak. Nem azt mondtad, hogy könnyen elbánunk vele, Ricotta? Én azt hittem, hogy könnyű lesz. Srácok! Ideje ennek véget vetni. Én nem tudom, mi történt, de örülök, hogy eltűntek. Jó, de te sosem tudod, mi történt. Veszélyesek és agresszívak voltak, de nagyon gusztán néztek ki. Garfield, megjöttem! Tudtam, hogy nem bírnád kivárni, míg megsütöm, ezért vettem neked Vítónál egy tál friss, meleg lazánnyát. Ne, vidd innen! Nem akarom, hogy megszólítson! Mi van, ha... Hű! Pedig azt hittem, hogy Vító nagyon jó szakács. Madármentő akció. Már legalább 15 év szigorított fegyházra ítéltetik az, aki engem korra reggel felmerészel ébreszteni. Kellene így ilyen törvény. Na jó, felkeltem. Lássuk ki az az elvetemült, aki nem alszik ebben az órában. Ó, de vagy az Harry. Mit keresel itt? Maradékokat. Nálunk? Itt kidobott ételt nem találsz. Á, értem. Tudod, amire valójában fáj a fogam, az ez a finom, zamatos kis madárka. Most mondd, hogy nem étvágygerjesztő. Biztosan már régóta legelteted rajta a szemed, igaz? Nem igaz. Sosem érdekelt olyan madár, ami kisebb, mint egy sült, tört krumplival és áfonya szósszal töltött pulyka, olyan, amit John anyja szokott sütni. Mi? Nem is kell elkapni? Leszoktam róla. Túl sok munka, túl sok toll, túl kevés hús. Akkor megengeded? Örömmel. Már jövök is, kis madaram. Most megúsztad, kis madár, de legközelebb elkaplak! Talán a juharuti kukákban találok egy kis maradékot. Madarakat üldözni. Jó lehet, de belőlem nem lesz visszaeső. A madár hajkúrászós napoknak vége. Jaj, ne! Előttem vannak. Muszáj üldöznöm őket. Na jó, ha macska lennél, tuti értenéd. Indulhat a vadászat. A szomszéd kertjébe repül, de előlem nincs menekvés. Előlem nem menekülhet az a madár.
Most szépen várok addig, amíg visszajön, aztán elkapom. Vissza kell jönnie. Itt hagyta a tojásait. Elraktam a grillszettet, Muriel! Még mindig itt ülök és várom, hogy visszatérjen a vacsim. A mai Garfield egész vicces. Csak várok és várok. Bármeddig is tartson. Nem kéne ilyen sokáig egyedül hagynia a tojásokat. Pláne nem úgy, hogy itólálkodom. Mégis miféle anyamadár az ilyen? Egész napra magára hagyja a tojásait. Egész hűvös lett. Nem hiszem, hogy a hideg jót tesz nekik. Na mindegy, nem az én bajom. Majd holnap elkapom, hogyha visszajön. Vissza fog jönni. Gondoskodnia kell azokról a cuki kis tojásokról. A tojó általában 3-5 világos. Szia, Garfield! Nagyon érdekes dokumentumfilmet nézek. Remélem a macskák etetéséről. A madarak szaporodásáról. A költési időszak, mely során a nőstény a tojásokon ülve melengeti azokat, 2 hétig tart. Elég hideg van odakint. Ha a hőmérséklet nem megfelelő, a fiókák elpusztulnak. Elpusztulnak? Na jó. Továbbra is csak az a fontos, hogy ez nem az én bajom. Legjobb lesz, ha most szépen lassan. Elpusztulnak. Csak megnézem, hogy az anyamadár visszajött-e a fára a kicsinyeihez. Biztos ott van már. Vagy mégsem. Ó, ez nagyon nem jó. Egy takaró vagy hősugárzó kéne. Na de hova lehetne itt bedugni egy elektromos paplant? Tudom, mire gondoltok. Na jó, de nem árulhatjátok el senkinek. Így né, melegedjetek, tojások. Persze csak addig csinálom, amíg visszajön az anyamadár. Bármikor itt lehet, bármelyik percben. Kikelt. Egy madárka, meg egy másik. És a harmadik. Ó, anya lettem. Mit beszélek? Nem. Nem én vagyok az anyukátok. Elég! Nem vagyok az anyukátok, macska vagyok, komolyan, megy szó. Hallgassátok csak. Miau. Értitek? Nem szívesen hagyom magukra a srácokat, de nem tudom, hogy kell fiókákról gondoskodni. Nem, a mama nem én vagyok. Miért nem fér ez végre a fejetekbe? Jó lesz kicsit aludni. Az alvás sosem árt. Cuki fiókák, de nem tudnék az anyjuk lenni. Hé, hogy kerültök ide? Nézzétek, nálam nem maradhattok. És a vizes tálam nem fürdőkád.
Nem érdekel, mit csicseregtek, nem lakhattok nálam. És ne hívjatok mamának. Most szépen itt maradtok, és ez parancs. Ne nézzetek így rám. Nem tudok rátok vigyázni. Kell valaki, aki megtanít titeket repülni. Én képtelen vagyok rá. Kell valaki, aki hoz nektek kukacokat ebédre. Ezt tőlem nem várhatjátok. Nem fogok rájuk nézni. Az igazi mamátok előbb-utóbb visszajön. Viszlát! Sziasztok, kismadarak! Nem lesz semmi bajuk. Mi lesz, ha az anyamadár sosem jön vissza? Fázni fognak, éhesek lesznek. Harry is megeheti őket. A kicsinyeim! Csendesebben, srácok, mindjárt tenni fogok. Ide a madarakkal, Harry. Ez az én ebédem, Garfield. Mondom, add ide a madarakat. Hé, ez az én ebédem, én láttam meg előre. Kapaszkodjatok, ha Harry elkap, Rigó szendvics lesz belőletek. Azok a madarak az enyémek, Garfield. Nem menekülhetsz előlem, Garfield, erősebb és gyorsabb vagyok nálad. Igaza van, tényleg az. El kell bújtatnom őket. Ez nem fair, Garfield. Én nem eszem meg a lazanyádat, te sehet meg a madaraimat. Ez hiba volt. Csapdába kerültem. Ez hiba volt. Csapdába kerültél. Én is ezt mondom. Ne bántsd őket. Se engem. Ne bánts senkit. Végre itt az ebédidő. Ne! Elég, hagyd abba! Ne bánts! Nem eszem többé rigókat. Semmilyen madarat nem eszem többé. Soha többé! Ne, én csak vigyáztam rájuk. Nem én vagyok a mama, ő az anyukátok. Sziasztok, srácok! Azért látogassatok meg! Nem nagy ügy, megmentettem pár madarat. De erről egy szót se különben. Tudom, hogy hol laksz.